Hát csak azt tudom mondani, nagyon hálás vagyok. Erre tényleg nincsenek szavak. Nem gondoltam volna, hogy ennyien támogatnak. De reményt adtak nekem, és ez nem lehet a szavakba kifejezni. Kéri Mónika, a csornai édesanya, az ALS nevű súlyos betegségben szenved. Több mint egy hete indult gyűjtés a kezelésére, és a közösség összefogásának köszönhetően mostanra sikerült előteremteni a szükséges anyagi támogatást. Ennek eredményeként Mónika februárban megkezdheti a kijevi őssejtkezelést, amely reményt adhat állapotának javulására. Hát az első tünetek azok, mondhatni, ilyen banális tünetek voltak. Egy-egy megbotlás a küszöbben, vagy egy apróbb kavicsban, amire szerintem szinte senki nem figyelne fel. Aztán 23 nyarán, akkor már azért több olyan esemény történt, hogy elestem, nem is kicsit. Többször nem úgy működött a jobb lábam, ahogy én azt szerettem volna. Tehát éreztem, hogy hiába akarnám emelni, de maga a funkció az nem működik, és végül is ekkor kezdtem el orvoshoz menni. Tehát 23 nyarán igazából tulajdonképpen egy jó fél évig vizsgáltak, amikor még mindig nem tudták, hogy miről van szó, és pont egy éve a születésnapomon szintén, a 49-en feküdtem be egy kórházi kivizsgálásra, onnan indult igazából a kálvária. És tulajdonképpen úgy vizsgálatok sora követte meg, én egy rengeteg MR vizsgálaton vettem részt, vérvételen, gerinccsapоláson, számtalan vizsgálaton, és tulajdonképpen igazából a diagnózis az úgy, amit úgy kimondtak, az most decemberre lett meg, hogy akkor ez ALS, hogy ez nem fér hozzá kétség. Igazából ezt a pesti Balcsi kórházban kaptam meg ezt a diagnózist. Az ALS kutatásában az őssejtterápia az egyik legígéretesebb irány. A cél az, hogy az őssejtek segítségével védjék vagy helyettesítsék az elpusztuló idegsejteket. Jelenleg több klinikai vizsgálat zajlik, ahol őssejteket juttatnak a gerincvelőbe vagy az agyba, hogy lassítsák a betegség lefolyását. Bár egyes kísérletek biztató eredményeket mutatnak, még nincs bizonyítottan hatékony őssejtkezelés. Emellett az új gyógyszerek kissé lassíthatják a betegség előrehaladását, de végleges gyógymód egyelőre nem létezik. Hát ez a betegség tulajdonképpen nem csak az enyém, hanem nyilván az egész család életét fenekestül felforgatta. Az állapotom ugye folyamatosan, mondhatni, progresszíven romlik. Tehát még kezdetben a megbotlások, vagy a nehezebb lábemelés jelentkezett, egy idő után már csak bottal tudtam közlekedni, aztán már csak segítséggel, aztán már csak rollátorral, és tulajdonképpen mindig egy-egy funkció mindig kiesett. Tehát egyre többször szorulok segítségre, a családtagjaim segítségére. Kijevi utazásom, ha minden igaz, akkor február 8-án fog elkezdődni. A kezelés az igazából őssejtbeültetésről szól. A klinika ajánlása szerint ezt legalább 2-szer fel kell venni, 6 hónap különbséggel. Nyilván 100%-os gyógyulást a klinika sem tud garantálni. Az előttem járók példájából látjuk, hogy azért vannak javulások, illetve a betegség progresszióját tudja esetleg megállítani, tehát a romlást. Mert az ember már ebben a helyzetben egy kisebb javulásnak is tud örülni. Nyilván bízom benne, hogy az én szervezetem be fogja fogadni ezeket az őssejteket, és jól fogok rá reagálni. Ebben csak bízni tudok, de erre megvan az esély, tehát ezt tudja a klinika is, hogy erre van lehetőség, illetve ezáltal van lehetőség rá. Jelenleg ennek a betegségnek úgymond nincs gyógymódja. Maximum az életminőséggel lehet bizonyos segédeszközökkel javítani, illetve Magyarországon az éppen forgalomban lévő gyógyszert azt már kapom, az elvileg a betegség progresszióját segíti. Ezt a gyógyszert a klinika felírta már, a részemetet ezt szedem. Igazából más gyógymódom nincs. Az ember maga keres gyógymódot, tehát mozgásterapeutához jár, gyógytornára, minden olyan esélyt vagy lehetőséget megragadtam, ami esetleg az állapotjavulást eredményezi, vitaminkészítményeket, nyilván a B-vitamint, vagy egyéb más olyan aminosavakat, enzimeket, amik segítik a fizikai erőllét fenntartását. A közhelyek nagy igazságok, amikor az ember mindennapjá válik egy közhely, akkor azért elgondolkodik azon, hogy tényleg a legfontosabb dolog az életünkben az egészség, mert egészséged van, mindened van. Én csak mindenkinek azt mondom, hogy vigyázzon rá az egészségére, meg arra, hogy
Amit lehet, időt töltsön a szeretteivel,